Hello, sziasztok! Bemutatnánk nektek az első Minecraft videónkat. Ez egy ilyen vágányos lenne. Ez visz a dzsungelba. Ez a második vágányunk, ez a ilyen föld alatti helyekre. Ez meg ilyen szobrokhoz. Kezdjük is el. Menjünk az alvágányon, már megint elment. Nem baj. Rakjál egy újat. Megint trollkodik velünk. Na, indítsd el. Most megyünk. Odaértünk az óriás tortához, a nevezetes óriás tortához. Látjátok, milyen szép és finom, nagyon finom, csak nem próbáltuk ki még. Megyünk tovább, megyünk. Most odaértünk az óriás ágyhoz, itt nem alszik senki. És a fő az óriás kard, ami nagyon sokba telt, amíg megépítettük. És itt beesünk a fáraó piramisába. Na, most megyünk bemutatni a világító tornyot. Ami világító toronynak készült volna. Csak nagyon lag voltunk tőle. Igen. Ez van. Most megyünk a dzsungel fele. Vagyis nem is olyan dzsungel, hanem olyan smi. Ez a vágány egy olyan 6 órába telt, amíg megépítettük. De ez az egy vágány. Vagyis az a 2. Vagyis mind a 3, most mondtam, én az első 2-nél nem voltam, csak a harmadiknál. Itt a dzsungel, itt megint egy ilyen bökkenő. Indítsd el, ez az. Nem megy. Itt a dzsungel. Disznó a fán. Megszöktető. És most be a... Na, nem. Következő vágányba. Igen. Most itt fent. Itt le... Nagy kanyarok. És itt megint egy szöktető. És be a föld alá. Ezt élvezem a legjobban. Ez nagyon jó. Én élőben kipróbálnám, vagyis már kipróbáltam. Itt ez lenne a... világító torony. Amit nem tudtunk megépíteni, mert... Meg tudtuk építeni, csak nagyon lag voltunk tőle. Igen. És itt láthatjátok fejűről a kardot. Mutasd oda. Itt. Megyünk tovább. Itt ez a sínvágány bevezet a házunkba. Ami nem a legszebb, de mi nem akarjuk túl komplikálni. Van ott egy kutyánk és pár macskánk. És ezt, ha ilyen bányászattal foglalkoztok, csináljatok egy ilyen vágányt a házhoz és vissza a bányába, mert nem kell annyit kóborolni, és a végén még el is vesztődhetsz. És nem kapod a házadat, és egy csomó munkát raktál Lássátok, itt a macskánk. Itt a macskánk, mind a 2, mind a 3. Kutyánk az most fent van, oda nem megyünk. Kutyát elhagytuk valahol. Na, visszajöttünk. Most a középső vágány. Tegyünk nappalt. Most ez a B vágány. Na, mire? Hoppá. Na, mehetsz. Azaz, elindul. Jó. Na, ez a B vágány. Ez inkább ilyen bányászoknak való. Aki bányászni szeret Minecraftban. Itt meg lehet állni, hogyha akarod, de nem állunk meg. Itt el lehet csinálni ilyen megállókat. Ott láthattátok, volt a láva. Itt megint megyünk. Bemegyünk most itt a dzsungelbe, és ott is lehet építkezni, meg minden. Fél dzsungel. Olyan favágóhely, mondjuk úgy. Igen. És most be a föld alá. Ki a dzsungelba. Ez így nagyon jó. Megfordulunk, és itt vége a vágánynak. Ezt elfelejtettük megcsinálni. De nem baj. De nem, melyik van vége? Így, csak most sok volt. Csak itt pont kisikló. Igen.
És itt, ha akarsz fát vágni, érted? A favágóknak kedvez ez a sín, dzsungelbe vezet vízhez. És ugyanígy vissza lehet menni. Igen. Menj is vissza. Ne fogyozz. Na. Valamikor olyan érdekes. Menj is vissza. Akartam a vízbe csinálni, de a vízben nem lehet sajnos. A víz alatt lenne vagány. Megmutassuk nektek, hogy lehet malacon lovagolni. Ez nagyon vicces dolog. Ha. És egy következő videónkban a szelídítéseket is megmutatjuk. Ez az első videónk, lehet, hogy gagyi lesz, de egy olyan 5 videóval később Talán jobb lesz. Talán jobbak lesznek, mert leszedünk egy programot, és avval fogunk videózni, de ez az első. Írhattok, amit akartok kommentbe, Mert tudjuk, hogy nem a legjobb. Tudjuk, hogy gagyi. Na mindegy. Láska kutya itt van még? A kutya nincs fenn. A kutyának a fáját. Most nézzük Vajon meg hol a van? világító tornyot, a kisebbiket. Nézzük Ez meg. inkább jelzőfény. Akkor jelzőfény. Végtelenig felmegy. Igen. És innen láthatjátok a nagy kardot. Mutassunk egy titkos ajtót nektek. Igen, ezt is, ha akarjátok, majd megmutatjuk. Na láttok itt ajtót? Itt nincs semmi, Kéve egy birkát. És egy kart. És kinyílott egy ajtó. És így becsuk. Meg itt a piramis, amiben benne voltunk. És